Új építésű házakat különböző technológiákban már láttunk és mutattam már meg nektek, de hogy mi a helyzet most a modernkori lakóparkokkal, annak most utána járunk. Tamás, mennyiben mások a mostani lakóparkok, mint a korábbiak voltak? A mostani lakóparkokban nem a nagy házakat, nagy telkeket keresik, hanem az élhető környezetet, könnyen karbantartható, energiatakarékos épületeket. Miben mások ezek a pici élhető otthonok? A mostani házak az új építési technológiák miatt nagyon energiahatékonyak. Akár egy családi pizza árából működtethetőek havonta. A mai világban nagyon fontosnak tartom a környezettudatosságot. Ezért javaslom a házakhoz az esővízgyűjtők telepítését, amiből egész évben a locsolás megoldható. Tamás, egy időben divat volt, hogy a lakóparkokban egy az egyben ugyanolyan házak voltak. Te mennyire tartod ezt fontosnak? A mostani lakóparkok inkább lakópihenő övezetek, ahol megtalálhatók különböző méretben házak, telkek. Fontosnak tartom, hogy egy lakóparkban hasonló karakterű házak legyenek, amik kívül és belül személyre szabhatóak. A mai modern világban a modern technika mellett mennyire igénylik az emberek a magas felszereltséget a házaik tekintetében? Véleményem szerint a mai világban elengedhetetlen tartozik a háznak hőszivattyú, akkumulátoros napelemrendszer, vízlágyító, jó minőségű hőszigetelés, nyílászárók, alumínium redőnyökkel, és minden, ami az okos otthonnak szerves része. Azt már tudom, hogy milyennek kell lenni az épületeknek, de mi a helyzet a kerttel, a kocsibeállóval és a közvetlen környezetükkel? A mai világban nagyon fontosnak tartom a kerítések, gépkocsibeállók, teraszok tervezését és kialakítását. Nagyon fontos, hogy ezek az építmények összhangban legyenek egymással, hiszen a mai világban az emberek nagyon szeretnek kint a kertjükbe, teraszokon lenni. Az embereknek, akik szeretnének egy lakóparkban lakást vagy éppen otthont vásárolni saját maguknak, fontos az, hogy melyik fázisban teszik mindezt? Akár a tervasztalról is érdemes házat vásárolni, mivel sokkal könnyebb az egyedi igényeket kielégíteni, hiszen akkor könnyebben választanak burkolatokat, válaszfalakat, nyílászárókat, kapcsolók elhelyezésében részt tudnak venni. De így, ha ez bonyolultnak hangzik, nagy segítséget nyújt egy belső építész felkeresése. Tamás, ha jól gondolom, egy lakópark esetében még inkább fontosabb a megfelelő szakembereknek a kiválasztása, hiszen sokan dolgoznak egy helyen. Nagyon fontos dolog, hogy a beruházó cégek megfelelő alvállalkozókkal dolgozzanak, akik már bizonyítottak az építőiparban. Így a munkafolyamatok átláthatóak, és nem lesz csúszás a befejezésben. A te elképzeléseidben milyenek a jövő lakóparkjai? Véleményem szerint a jövő lakóparkjai modernek, energiatakarékosak, fenntarthatóak és nyugodtak lesznek.